Sziasztok! Viszonylag ritkán fordul elő a csatornán, hogy teljesen azonos témájú videók jönnek egymás után, de most így jött ki a lépés, ráadásul már egészségtelen módon rákattantam az oszlopsugárzókra, úgyhogy a mai videóban is ez lesz a téma. Mostanában ritkábban van időm és lehetőségem ilyen anyagokat készíteni, úgyhogy rendhagyó módon arra kérnélek titeket, hogy nyomjatok létszi egy lájkot, hogyha szeretitek ezeket a videókat, hogy lássam, hogy egyáltalán van-e igény ilyen hangfalas, mikrofonos, gitáros, audiókütyűs tartalmakra tőlem. Köszi! Térjünk rá a mai eszközünkre, ami a HK Audio Polar 10 MK2. A HK Audio bizonyára nem ismeretlen számotokra, hiszen ez a német cég rengetegféle megoldást kínál különböző felhasználási célokra, a fix épülethangosítási rendszerektől kezdve a kompakt hangfalakon túl a legnagyobb színpadi PA szisztemekig minden van náluk, és nagy örömünkre az oszlopsugárzók műfajában is nagyot alkottak és alkotnak folyamatosan, hiszen a Polar sorozat mindhárom méretéből frissen jelennek meg az új verziók, amelyek kiforrottabbak, okosabbak és átgondoltabbak. Bár vissza tudnék emlékezni, hogy mi volt az oszlopsugárzó, ami miatt én annyira nem kedveltem ezt a műfajt, de azóta már többszörösen is meggyőződtem az ellenkezőjéről, és most ott tartok, hogy legszívesebben az összeset kipróbálnám és meghallgatnám, ami csak létezik. Ebben volt a segítségemre a Eurythmics, akiknek nagyon szépen köszönöm, hogy kölcsönadták a videóhoz a Polar 10 MK2-t, ami ugye a sorozat középső tagja, mindenképpen egy 12-esnél kisebbet szerettem volna meghallgatni, és az esküvőre specializálódott szolgáltatók örömére fehérben csodálhatjuk meg ezt a rendszert, bontsuk is ki. Az atombiztosan szivacsozott masszív dobozban megtaláljuk a mélyládát, ami 10 tolos létére számomra meglepő módon nagyobb, mint amire számítottam. Találunk még mellette egy fekete tápkábelt, illetve tök jó, hogy egy védőhúzat is a csomag része, ez mindenképpen remek hír. Külön dobozban érkezik a felső rész, amely már is egy minőségi fekete tokban foglal helyet, és két részből áll. Az egyik a tartóoszlop, amiben becsapós módon nincsenek hangszórók, a másik pedig a top modul, amiben viszont hála az égnek vannak. Egyébként a tartóoszlopot nem is kötelező használni. Kábel nélküli csatlakozással egy mozdulattal összeszerelhető a cucc, és készen is áll a használatra. Az első verzióhoz képest nem csak a design változott, hanem az anyaghasználat is jobb lett. Az MK2 bár ugyanúgy 2000 watt csúcs teljesítményre képes, viszont a max SPL 127 dB-ről 130-ra emelkedett. A 4 csatornás keverő mellé kapunk egy USB-C töltőportot, fantomtápot, valamint True Wireless Stereo támogatást is, tehát Bluetooth zenelejátszás esetén össze tudunk párosítani két Polar rendszert, így sztereóban élvezhetjük a kiváló hangzást. A kezelőfelület egyszerű, átlátható, a két kombinált bemenetnek köszönhetően van helyünk mikrofonoknak vagy hangszereknek, a jack csatlakozón túl még RCA bemenetet is találunk, a mélyláda hangerejét pedig ezzel a potival lőhetjük be. Van master szabályzónk is, így tényleg kényelmesen használható az eszköz, hiszen a tökéletesen beállított arányainkat már nem kell bántanunk, hogyha több vagy kevesebb hangerőre van szükség. A kijelzőn nyomon követhetjük a legfontosabb beállításokat, kezdve a Bluetooth kibekapcsolással, alatta háromféle gyári presetet választhatunk ki a felhasználásunktól függően, valamint kibekapcsolhatjuk a fantomtápot. Elhúzni a sávokat külön nem lehet, viszont az egész rendszert igen, sőt el is menthetünk 5 egyéni beállítást, valamint ha szétszórva használunk több rendszert, akkor delayezni is tudjuk őket. Egy darab 10 szolos mély, 6 darab 3 incses közép, és egy 1 szolos kompressziós driver alkotja ezt a kiváló rendszert, és azt hiszem, hogy most már kezdem érteni, hogy miért is tetszenek nekem egyre jobban ezek az oszlopsugárzók. Én általában aktív hangfalakat használok kisebb hangosítási célokra, 10-es és 12-es méretben, és tök jól szólnak, viszont teljesen másképpen viselkednek, mint egy ilyen oszlopsugárzó. Főleg akkor lehet hallani a különbséget, ha egymás után hallgatod őket, hogyha egy aktív hangfal után megszólal egy ilyen oszlopsugárzó, akkor olyan érzésed van, mintha kinyílna az egész hangkép, és szerintem ennek egész egyszerűen csak annyi az oka, hogy a nagyjából egy pontból érkező hangok helyett egy sokkal nagyobb felületről érkeznek a különböző frekvenciák, és ezáltal részletesebbnek ítéljük meg a hangképet, valamint valahogy a teret is jobban töltik. Persze, ha aktív ládákhoz használsz mély ládát is, akkor egészen más a helyzet, viszont ha csak sima aktív hangfalakat használsz, akkor szerintem mindenképpen érdemes meghallgatni egy ilyen rendszert, mert rendkívül vonzó az a hangkép, amit kapunk tőle. Továbbra is azt gondolom, hogy a YouTube-on történő hangteszteknek sok értelme nincsen, főleg, hogyha a telefonon nézitek ezt a videót, de az előző videómnál is többszörösen megkaptam azt a kritikát, hogy nem mutattam meg a hangját, úgyhogy íme legyen.
random bejelentkezés a Balatonról, hol máshol lehetne hitelesebben letesztelni egy ilyen szép fehér oszlopsugárzót, mint egy esküvőn. Tök jó, mert most többféle forrást is meg tudunk rajta hallgatni, élőzene is szól majd rajta, mindenféle zenei bejátszás, illetve a szertartásvezetőt is ezen keresztül fogjuk hallani, és mivel fantomtáp is van benne, ezért ezt a gyönyörű KSM 9-est fogom adni a szertartás vezetőnek, és így egészen biztos, hogy minden szavát érteni fogjuk. Nyilvánvalóan, ami itt történik, azt nem tudom nektek megmutatni, de mindenképpen be fogok számolni a tapasztalatokról. Hello mindenkinek, itt vagyok a Sopron Festen, itt fogunk ma délután duóban játszani, és nem fogjátok kitalálni, hogy milyen hangcucc szól kifelé. Hagyok időt. A HK Audio Linear 5-ös 15 szolos hangfalai szólnak kifelé, rögtön a színpadnál, és egyel kijebb delayben pedig a 12 szolos verziók szólnak, ugyanúgy, ahogy a monitorládák is 12-es HK audiók, úgyhogy egy rendkívül minőségi és egységes hangzást kapunk mi is, és azok is, akik meghallgatnak minket. Kérdeztem egyébként a hangtechnikus kollégát, és mondta, hogy ők is használnak polárokat, és rendkívül elégedettek ők is ezekkel a rendszerekkel, úgyhogy plusz egy pont. Ennyi lett volna, sziasztok! Annyira jól szólt a teszt során ez a mikrofon, hogy úgy döntöttem, hogy a konklúziót már ebbe fogom elmondani. A HK Audio Polar 10 MK2 számomra egy kifejezetten tetszetős hangú eszköz, részletesen, egységesen szól, nem érzékeltem semmiféle hiányzó frekvenciát, a 10 szolos mély sokkal jobban teljesített, mint amire számítottam, gyors, feszes és ütős az alja, viszont hogyha egy nagyobb teremben, vagy esetleg szabadtéren nagyobb hangerőn használná az ember, akkor azért lehet, hogy érdemes egy kiegészítő szubot tenni mellé. Az akusztikus élőzene csodásan szólt rajta, a dinamikával és a részletességgel sem volt gond, a beszédérthetőség kifejezetten jó volt, és a zenei bejátszásoknál sem éreztem semmiféle kompromisszumot, gyönyörűen betöltötte a teret, és a távolabbi pontokon is egységes maradt a hangkép. Természetesen több százfős bulik vagy nagyobb létszámú zenekarok hangosításához ez az eszköz már egy kicsit kevésnek bizonyul, viszont hogyha valaki szeretne aktív hangfalak helyett háromlábú állvány nélkül használható, jó hangú és dekoratív eszközt, akkor biztos vagyok benne, hogy a Polar sorozat tagjai közül megtalálja a megfelelőt. A 10-es az egy tök jó arany középút, de nyilván a 8-asnak és a 12-esnek is megvannak a maga előnyei. Bár az első verziók is hasonló teljesítménnyel bírnak, én az extra funkciók miatt mindenképp már az MK2-t venném, és ezt ajánlanám azoknak is, akiknek fontos a True Wireless Stereo, a fantomtáp vagy akár az USB-C töltőport. Ha még csatornánkénti EQ és reverb is lenne benne, akkor aztán tényleg egy szavunk nem lehetne, de ez az eszköz ezen az áron annyira jó, hogy ezt simán meg lehet bocsátani, főleg, hogy valószínűleg a nagy többség úgyis keverővel fogja használni. Nagyon szépen köszönöm még egyszer a Eurythmicsnek, hogy megnézhettük a Polar 10 MK2-t, mindenképpen nézzetek fel a magyar weboldalukra, valamint a leírásba be fogom nektek linkelni az összes Polárt feketében, fehérben, mindenféle méretben. Mivel kifejezetten jó árérték arányú rendszerekről van szó 5 év garanciával, én maximálisan ajánlom nektek, hogy hallgassátok meg őket. Köszi a figyelmet, ha tetszett a hangfal vagy a videó, akkor légy egy lájkot ne felejtsetek el nyomni, illetve írjátok meg kommentben, hogy ti használtatok-e bármilyen oszlopsugárzót. Nagyon rajta vagyok a témán, úgyhogy kíváncsi vagyok mindenféle tapasztalatra. Várlak titeket egy következő videóban vagy egy koncerten. Sziasztok!